Valaki? Válaszoljon! Itt mi nem találtunk semmit. Biztos rossz helyen vagyunk. Negatív. Ott kell lennie. Az adatok egyértelműek. Ott kell lennie. 3-szor is átnéztük a területet. Nincs itt semmi. Minden információ arra utal, hogy ott van. Nem tudom, mit mondjak, uram. Nem látunk senkit, és a szkenner sem mutat semmit. Meg kell találni a jel forrását, parancsnok. Folytassam. Várjon! Azt hiszem, találtam valamit. Gyenge jel, uram. Az lesz az. Állj! Minden jármű álljon meg! Az állapot alapján már jó ideje itt van. Bármikor zuhant is le, nem mostanában volt. Lótábornok, sikerült azonosítani. Ez egy T6-os vadászgép. Sorozatszám 77 55 19. Fésüljék át az egész hajót. Mindent visszaviszünk a Coruscantra. Mindent? Mindent!